Misimókus az erdő egyik hatalmas fájának tágas, kényelmes odvában született, négy kis testvérével együtt. Ő volt közöttük a legvérgoncabb, a legnagyobb. Azon kívül volt még egy különös ismertetőjele, a farkincája fekete volt. Van ugyan mókusfajta, amelyiknek fekete színű a bundája, ám Misi családja a vörös mókusokhoz tartozott, egyedül Misi született fekete színű farokkal. Becsengettek, üljetek le! Szeretném bemutatni Misit, az új osztálytársatokat. Sziasztok! Szia, Misi! Szia! Honnan jöttél? A szomszédos Kismagyarúcskeligetben. Kinőttük az eddigi odunkat, ezért új házat kerestünk. Ezek szerint ti költöztetek a Pataksi öreg tölgyfába? Igen, kényelmesebb, mint a régi. A ti családotokban mindenki így néz ki? Igen. Mindannyian vörös mókusok vagyunk, mint ti? Hát, én nem vagyok olyan, mint ő. Már ne is haragudjatok, de ez a fekete farok, ebben az erdőben a vörös mókusoknak a farka is vörös. Ha én így néznék ki, ki sem merném bújni az odúból. Gyerekek, ne bántsátok őt! Misi, ülj le Nusi mellé! Miért volt mellé? Még összepiszkolja a padot a korvos farkában. Te beszélsz! Neked még mindig ott a reggeli magyaróban az arcodon. Volt, nincs. Na, ezt csináld utána. Én sajnos nem tudom. Én is születtem. Unokok vagytok! Én soha többet nem akarok visszajönni az iskolába. Ez nem volt szép, kérjetek tőle bocsánatot. Misi, Misi, várj, gyere vissza! És most jön a menni. Most jön a menni. Keseredésében a sűrű erdőbe menekült. Hát, ahogy ott gubbasz egy kidőlt fán, szomorú magányában, egyszerre ismerős hangot hall, mégpedig anyukája hangját. De jó a dió, fütyül a régó, vidám dal a szál, élni jaj de jó. Gyere te régó, itt van a dió, magzatom. Mit keseregsz itt egyedül? Azért sírok, mert az iskolában... Ó, már tudom. Csintalankodtál? Verekedtél? Nem, nekem más a bajom. Sejtem, te agyabugyáltad el a társaidat, és most félsz a tanítótól, hogy megbüntet érte. Dehogy agyabugyáltam? Azért vagyok itt, mert az iskolába kicsúfoltak a farkincám miatt. Én soha többet nem akarok visszamenni az iskolába. De Misikém, te még kicsi vagy. Meg kell tanulnod gyűjtegetni raktár az ilyen hosszú hideg térre. Ne foglalkozz velük, inkább segíts nekem. Fogd ezt a kosarat, szedd el egy jóval, hogy jóval makkal, és siess vele haza. Meg lesz, anyu. Szia! Szia, Misi! Szia, Misi! Jó napot kívánok, Szajkóba! Hallottál már Afrikáról, ahol soha nincs tél? Utazz oda, majd meglátod. Ott is élnek mókusok. Keresd őket az örökké termőfán. Ez nagyszerű ötlet! Kélek, mondd el, merre menjek? Mindig csak délre, csak délre, délre!
Meg nem köszönt el senkitől, azonnal útnak indult. Úgy gondolta, ha megtalálja az örökké termőfát, nagyon büszke lesz rá a családja. Az undok osztálytársainak pedig bebizonyíthatja, hogy ő nem véletlenül egy különleges mókus. Vándorolt árkon bokron, erdőmezőn keresztül, követte a délfelé vonuló madarakat. Már ugyancsak hullottak az őszi levelek, amikor elérte a nagy víz partját. Jaj, engem mindig vonzott a tengerész élet, csak a jó itt tudja, hogy miért szeretem. Hullámok hátán hánykolódunk reggel este, cán ettől van néha kis éhány ingerem. Sok itt a munkas, mindig csillog a fedélzet, ezért csikáljuk szorgosan fel nap, mint nap. De most már fáradt karom, szeretnék pihenni, remélem néhány percig még tiszta marad. Na most gyere, kapj el tengerész, fogd a vállam, így nem lesz nehéz. Ma este mi addig táncolunk, mondjuk, amíg el nem fáradunk. Még mindig van mit tenni, soha meg nem állunk. A kapitány szólt, a horgonyt húzzátok fel. Na ha ez így megy tovább, s nem kapunk erőre, azt hiszem néhány hétig még maradnunk kell. A jó munkának mindig megvan a jutalma, néhány bögre jó rum itt miért ne férne el. Majd ettől dőlöngélünk jobbra, aztán balra, így áll csak barátom, míg hanyat nevesel. Na most gyere, kapj el tengerész, fogd a vállam, így nem lesz nehéz. Ma este mi addig táncolunk, mondjuk, amíg el nem fáradunk. Na végre nekem való feladatot kaptam, a vitorláson büszkén kormányoztam épp. Csak azt a záton sajna, hogy nem vettem észre, s a hajón felekén most átong egy nagy lég. Most már nincs más hátra cimborám, csak ússzunk, a bátor matróz karja sosem fárad el. Látom a szárazföldet, ahogy táncolunk majd, ízibe ott leszünk, már nem adhatjuk fel. Na most gyere, kapj el tengerész, fogd a vállam, így nem lesz nehéz. Ma este mi addig táncolunk, mondjuk, amíg el nem fáradunk. Na most gyere, kapj el tengerész, fogd a vállam, így nem lesz nehéz. Ma este mi addig táncolunk, mondjuk, amíg el nem fáradunk. Na most gyere, kapj el tengerész, fogd a vállam, így nem lesz nehéz. Ma este mi addig táncolunk, mondjuk, amíg el nem fáradunk.
Újra elindultunk. Remélem az út nem lesz túl hosszú, mert ez a hajó olyan, mint egy hullámvasút. Kissé rosszul érzem magam. Ajaj, forog velem a világ. Hí, össze a nyom! Szállj már le rólam! Mi az? Ki az? Hol vagy? Alattad a dobozban. Leszállnál végre rólam? Segíts inkább kijönni innen. Ó, bocsánat. Nem tudtam, hogy ott bent vagy. Szia, én Misi Mókus vagyok. Téged hogy hívnak? Bumba a nevem. A vándorcirkuszból szöktem meg, mert elegem lett a majomkodásból. Visszamegyek a hazámba, Afrikába. Megkeresem a rokonaimat. Te is potyautas vagy? Igen. Én az örökké termőfát keresem. Te Bumba, mi az, hogy potyautas? Hát olyan, mint te, meg én, akik engedély nélkül vagyunk ezen a hajón. Hogyha megtalálnak, minket a tengerbe dobnak. Ajaj! Én azt nem tudtam. Én nem tudok úszni. Gyorsan bújjunk vissza a dobozba, mielőtt megtalálnak minket. Viszlát, Bumba, Afrikában! Viszlát, Misi! Várj meg a kikötőben, tehát tudunk segíteni egymásnak. Föld alá határon! Kapitány úr, megérkeztünk! Matróz a kikötésre felkészülni, vitorlákat levonni. Igenis, kapitány. Igenis, kapitány. Vitorlák levonva. Kezdjétek meg a kirakodást. Igenis, kapitány. Igenis, kapitány. Potyautasok, tengerészek, fogjátok meg őket! Hú, azt hiszem leláztuk őket. Én remekül szórakoztam. Jó móka volt. Bumba, örülök, hogy itt vagy. Legyünk barátok. Örömmel, vicces kis fickó vagy. Biztosan otthon is nagyon sokan szeretnek téged. Bárcsak úgy lenne, de szerintem nem hiányzok senkinek. Csak a családomnak. Ezért szöktél otthonról? Igen, de szeretném bizonyítani mindenkinek, hogy vagyok olyan ügyes, mint ők. Ha megtalálnám az örökké termőfát, akkor... Én már hallottam róla, nagyon régen, amikor még egészen kicsi voltam. Nagypapám sokszor mesélt róla. Tényleg? Azt is tudod, hogy merre van? Talán a versből kideríthetjük. Ugyanis volt, hadd gondolkozzam. Nagypapám azt mondta, hogy este sötétedés után kell elindulni. Pislogó torony a parton, háromszor járt körül talpon. Bumba, ez csodálatos! Nézd a világító tornyot! Pislog, szerintem onnan kéne indulnunk. Igazad van, Misi, induljunk! Útra fel! Útra fel! Pislogó torony a parton, háromszor járt körül talpon. Kétszer a kezeden járva, egyszer tolatva hátra. Majd keresd a göncölt az égen, kövesd az útját serényen. Irányt a rúgja mutat, 2000 lépés és ott vagy. Nincs párja ennek a fának, eltátod meg lásd a szádat. Rengeteg a gyümölcs rajta, nem fogy el róla az alma. A körte, a szilva, a dinnye, a mogyorós, a ribiszke. Egyformán nőnek az ágán, bámulhatsz ennek csodáján. De vigyázz, mert közelében veszélyes állat él bőven. Fogadd meg hát a tanácsom, mászd fel a fára, barátom. '97, '98, '99, 2000! Nézd csak, Bumba! Szerintem ez lesz az örökké termőfa. Soha sem gondoltam volna, hogy a nagypapám meséje valóságos, és nem csak mende-monda. Itt aztán tényleg arany az élet. Nem kell fáradni a mókusoknak a raktározással, gyűjtögetéssel. Nincs gondja a térre. Egész nap játszhatunk, gondtalanul hancúrozhatunk. Nézd oda, Bumba! Valaki kukucskálnak a fa mögül. Bundájuk vörös,
Farkuk bozontos, a fülük pedig hegyes, mint neked, csak kisi gömbölyűbbek. Sziasztok! Én Misi Mókus vagyok, ő pedig itt a barátom Bumba. Ti kik vagytok? Szia, én Duci vagyok. Engem úgy hívnak, hogy Muci. Én pedig Buci lennék. Kizárt, hogy te mókus légy. Nézd rám, ilyen egy igazi mókus. Mondd csak, ezzel a pocakkal, hogy mászol fel a fára, ha éhes vagy? Nem mászol mi fel, leesnek maguktól az érett gyümölcsök. És hol az odótok, hol alszotok? Itt a sejmes fűben nem kell lenni jobb. Gyertek, próbáljátok ki! Milyen tökéletes nap, és mennyi finom szád. Szaladjunk! Gyorsan bújjunk be egy sűrű bokorba! Várjatok itt minket! Mi nem bírunk szaladni! Kergessétek ezt a fenevadat! Én allergiás vagyok a kígyómarásra! Senki sem megy sehova. Itt maradnak a mókuskák, s felén fordulnak mind. Nézzetek a szemembe! Hallotok? Jól láttok? Hallunk és látunk nagy fel. Fájkővé, már nincsen hova mász, hisz a hatalom egy király, aki körbe karikálsz. Fájkővé, ma érted jövök el, és én dűvé teszem érte, ezt a dzsungelt, hogy csapja. Bizony. Jaj, mi történt? Meg sem bírok mozdulni. No most légy nagy legény. Így jár az, aki a mókusokra támad. Csúfát tettél, ezt még megkeszerülöd. Köszönjük, Misi, hogy megmentettél minket. Látjátok? Ha soványabbak lennétek, el tudtatok volna szaladni? Oda nézzetek, valami mozog abban a bokorban. Jaj, már megint! Az én szívem nem bírja ezeket az izgalmakat. Mennyi finom jó falat, jó étvágyat nekem. Gyorsan, mókusok, mászunk fel a fára, igyekezzetek! Várjatok, ne hagyjatok itt minket, mi nem bírunk fára mászni. Kérgessétek el ezt a fenevadat! Én allergiás vagyok a szörre. Te leszel az előétel. Te pedig a főétel. Te pedig a desszert. Nem lesz itt se ebéd, se vacsora! Nesze! Nesze, te falánk fenevad! Így még nem bánt el velem senki. Ezt még megkeserülitek. Köszönjük, Misi, hogy megmentettél minket. Látjátok? Ha soványabbak lennétek, fel tudtatok volna mászni a fára. Mozogjatok kicsit többet, hogy lefogjatok, úgy majd meg tudjátok védeni magatokat. Talán ti itt akartok hagyni minket? Nincs is ennél jobb hely a világon. Mindenhol jó, de legjobb otthon. Már engem biztos keres a családom, és nekem is nagyon hiányoznak. Fogadjátok meg a tanácsunkat, és nem lesz szükségetek másra. Vigyázzatok magatokra! Viszontlátásra! Viszontlátásra! Jó utat! Isten veled, Misi! Jó barátom voltál, de most már én is hazamegyek. Köszönöm, hogy elkísértél. Soha nem felejtek el. Viszlát, Bumba! Viszlát, Misi! Az otthon ott van, ameddig ellát. Vaksötétben két szemünk. Baklomak vagyunk, az ében nincsen út és nincs kötésem, de mi el mégsem. Ti legyünk. Haza jár, minden emlék haza száll. De igen! Szia, Misi! Hol voltál? Nagyon hiányoztál. Sziasztok! Már nekem is nagyon hiányoztatok. Ígérem, mindent elmesélek, de először hadd köszöntsem a mamám. Szia!
Szia, mama! Szia, Misikém! Te vagy az kisfiam. Már azt hittem, soha többé nem látlak. Bocsi, mama, hogy elszöktem. De fontos dolgot kellett megtanulnom. Na és most már tudod, mi a fontos? Igen. A külső nem számít. Csak az, amit teszel. Szorgalommal és kitartással bármit elérhetsz. A lustaság bajba sodor. Büszke vagyok rád, Misi. Igen, Misi a legmagányabb mókus. Sosem leszünk teljesen egyformák, és pont ez a szép benne. Van a te kis világod, és van az én kis világom. Néha találkozunk, és egymásra csodálkozunk. Nézd, pont olyan vagy, mint én, vagy éppen teljesen más. Tőled és tőlem szép színes a világ. Most van a legjobb idő arra, hogy megismerjük egymást, hogy egyszer majd szép legyen a múlt. Állj be közénk, mert itt a helyed, kell az erőt, hát nyújtsd a kezed. Szálljon az élet, szúgja a szél, hogy itt az idő, s már közel. Reméljük tetszett az előadásunk, szeretnék népszerűnt is felsorolni a szereplőket. Először jöjjenek a táncosok, Alexa Klaudia, Fazekas Kitti, lehet nyugodtan tapsolni, Fügedi Attila, Horváth Anna, Horváth Bernadett, Kain Petra, Kamarás Anna, Légrádi Alíz, Liska Tímea, Nagy Regina, Péter Debóra, Püspöki Tamara, Riba Krisztián, Somogyi Fruzsina, Zombor Enikő, Pap Bartók Julcsi. Oroszlán és Kígyó, Oroszlán Csendes Viktor, Kígyó Pap Bartók Julcsi. Duci Mókusok, Püspöki Tamara, Fügedi Attila, Hanzli Bella. Matrózok, Kudlács András, Illés Zsombor és a kapitány Barta Boris.
Szajkó bácsi, Riba Krisztián, tanító Mestit Szabó Márk, Mókus mama Somogyi Nóra. Mókusok, Zombor Enikő, Légrádi Alíz, Fügedi Attila, Kalmár Vince, és az erdei iskola további tanulói, Csikó, Ló, Alexa Klaudia, Egérke, Kamarás Anna, másik Egérke, Péter Debora és Süni, Horváth Bernadett. Mesélő Püspöki Tamara. És a két főszereplő, Bomba Gera Julianna. És Misi Melhoffer Emma Milla. Természetesen nem maradhatnak el a felkészítő tanárok sem. Én úgy gondolom, hogy ők is megérdemelnek egy hatalmas nagy tapsot. A színpadra kérem őket, Seffer Erika kolléganőmet, Nagyné Pagurka Ildikót és Pásztorné Csobánci Katalint. És azt hiszem, hogy a mai délutánból, vagy kora estéből hazavihetjük magunkkal a gyerekek vidámsága mellett azt, hogy nem vagyunk egyformák, a külső nem számít, és lelkesedéssel, kitartással és szorgalommal elérhetünk mindent. Ezt láthattuk tőlük is, hisz a szabad idejükben energiájukat nem kímélve készültek erre a kis előadásra. Én úgy gondolom, hogy ezt az utolsó dalt, finálét még egyszer meghallgathatjuk tőlük, és lehet tapsolni is, vagy velük együtt énekelni. Köszönjük a figyelmet! Most van a legjobb idő arra,